Sziasztok! Verba Abbe vagyok, Amerikából jöttem, és a mai videóban reagálni fogok magyar politikusokra, ahogyan beszélnek angolul, hogy milyen ügyesek az angol nyelvben. Sokan szoktak kritizálni a magyar politikusok, hogy mennyire rossz az angoluk, úgyhogy gondoltam, megnézem, és mint amerikai anyanyelvi, meg angol tanár, akkor mondanám nektek, hogy mit gondolok erről, hogy jól beszélnek-e, vagy sem. Mielőtt belekezdünk a mai témába, ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára, mert minden héten töltök fel új videót, és nagyon örülök, hogy itt vagytok velem. Na, nézzük meg elsőre az Orbán Viktort. Nemrég tették fel ezt az interjút, úgyhogy most erre fogok reagálni. Politics, but in Europe I'm living among the leaders. And in Europe the general conviction is that strong leader is a bad thing, because strong leader represents danger. The good thing is institutions, because institutions can run the countries, and the job of a leader and politicians, nothing else, just to manage the institutions. Na, elsőre azt vettem észre, hogy a TH azt nem olyan helyesen kiejti, tehát úgy kiejti, hogy ilyen t vagy d hang, és akkor ez a hangot kellene kiadni helyette. Úgyhogy nézzük tovább. Which is totally mistaken, you know, so it's bad. So that's the concept of leadership which must be changed, and he did so. But I suppose the reason that Western Europe has gone down that route is because the lesson that they learned, particularly from the Second World War, is that you need institutions, you need law, you need international law to moderate the power of leaders. But you're saying they've just gone too far. No, the point is that we need institutions. And when things are going well... Például things, ahelyett, hogy things-et mondana. Institutions are stabilizing and helpful. But when the crises are coming up and dilemmas appear on horizon, On the horizon, a the-t kihagyta. Somebody should make decisions. Institutions will never, because human being can decide. Certain things could be decided only by human being, by his own values, principles, personal courage, and so on. So when troubles are coming, we need leaders. Na mindegy, ez nem olyan rossz egyébként. Ügyes, csak rosszul kiejti néha a dolgokat, vagy sokszor. Erős az akcentusa, és kihagy dolgokat a mondatból néha. Not institutions. Somebody who is strong enough, brave enough, and ready to take the responsibility of the decision. We don't have enough that kind of leaders at this moment in Europe. We don't have enough that kind of leaders. We don't have enough of those kind of leaders. Úgy lett volna helyes, hogy those, not that. We don't have enough of, tehát az of-et is kihagyta. Luckily enough in United States, now they have. Luckily enough in United States, now they have. Az olyan a Star Wars, a Csillagok háborúban a Yoda, ő angolul fordítva szokott mondani mindent. Ez magyarul nem jön át, de ez elég vicces, mert amikor a magyarok angolul beszélnek, sokszor előfordul, hogy fordítva rakják össze a mondatokat, és azért olyan jódásan, ilyen Yoda képen beszélnek. Például ez a luckily enough in United States, now they have. Tehát azt inkább úgy kellett volna, hogy now in the United States, luckily they have a lot of them, vagy valami ilyesmi, de most ez így össze-vissza rakta össze. One potential crisis that could be coming up is another migration crisis. In 2015, of course, hundreds of thousands of migrants made their way across Europe after the fallout in Syria and the Middle East. And on Sunday, in your speech, you said, you remember that migration invasion, and you said Iran is 9 times larger than Syria. There are 90 million people in Iran. The Israeli-Muslim conflict has moved into Western Europe because there they let in migrants. Do you fear that one of the possible outcomes of this war in Iran is another flood of people making their way across Europe? Yes, I do. I think now we have two difficulties approaching us from that conflict. One is migration, exactly as you have elaborated. And the other one is energy and the impact of this war on the energy supply. And the impact of this war, de ez most a izében a
feliratban kijavította, de a the-t az kihagyta szerintem. In the price of the energy. So these two crises or turmoil situation could... Olyan német kiejtéssel mondja néha az R betűt, néha magyar R-t használ, és néha olyan német R, vagy olyan nem tudom milyen hangú R betűt használ. Mindegy, szóval nem akarom nagyon kinevetni, de azért tudna egy kicsit dolgozni a kiejtésén. De a szókincse az nagyon impresszív, tehát amiket tud, meg amiket mond, tényleg nagyon sok minden szót tud, meg ilyen tök jó szavakat használ, csak nyelvtanilag helytelen sokszor, és a kiejtése nem olyan jó. Come or could be created. Yeah. Our migration, especially, we are sensitive to that because we, Hungary is a landlocked country. Because, nem because, például. Na mindegy. Szóval most néztünk egy kicsit az angolát, szerintem egy 7-est adnám egy 10-es skálán, egyébként nagyon ügyes, de dolgoznia kéne a nyelvtanon, meg a kiejtésen. Nézzük meg a Magyar Pétert, mert nagyon kíváncsi leszek, hogy neki más a helyzet, vagy ugyanúgy olyan szinten beszél angolul. The vast majority of the Hungarian people against corruption, lies, propaganda, autocracy. So the vast majority of the Hungarian people want to have a new Hungary in a very short time. But there are hundreds of secrets, I think, so the very... Neki is a TH problémás, a think, ahelyett, hogy thinket mondana. Very bad situation of the Hungarian economy. The cost of living crisis caused by the Orbán government. Caused, tehát ott mindegyik magánhangzót kiejtette, de igazából csak a-t kéne mondani, caused. The 2.5 times higher inflation in Hungary than the EU average. The condition, the very poor condition of the Hungarian state healthcare system, also the education system. Healthcare system. Health, TH, ki kell dugni a nyelvedet. Tudom, hogy ez furán néz ki a magyaroknak, meg olyan fura érzés, de igazából így a helyes. Maybe the lack of the EU funds, which are crucial, which would be crucial for the Hungarian economy. So they are all together the secrets. Viktor Orbán and his Fidesz party, as well as a lot of his supporters, would describe you rather as a threat to Hungary's freedom and sovereignty. Why? They do the same with all the opposition parties from the very beginning, at least from 2010. They always need some figures like George Soros, or Brussels, or the president of the European Commission, or the chairman of the European People's Party, somebody to fight against. Na, az mind egészen jó volt egyébként, meg egy kicsit jobb lett a kiejtése közben. Lehet, hogy kicsit rá kellett melegednie, hogy jobban beszéljen az interjún, de amúgy nem rossz az angola tényleg. And this is the same story again. We are attacked and we are somehow blackmailed and attacked as a foreign agent of Brussels or I don't know whom. They want to distract the attention from the state of play in Hungary. How do you want to be seen? Completely the opposite, like Orbán. Completely the opposite as Orbán, not like. Completely the opposite as Orbán. Tehát az as szót kellett volna használnia. We don't need any enemy. One of our main aims is to reunite the nations, to stop the propaganda, to stop the hate speech, and to speak about the reality, about the conditions, about the state of play of our country. Otherwise, we won't be able to restart the Hungarian economy, to rebuild the nation, to bring back or to bring home the EU funds. We should speak about the reality. We should find national minimums, at least 10 or 15, not to question by anybody in the political era. So our main goal is after winning the election, general election will be held normally next spring, 2026, but we will see.
There are rumors about an early election in autumn, maybe in October. And the first step will be for the next Hungarian Prime Minister is to join the European Public Prosecutor's Office to stop the corruption and to fly to Brussels and to negotiate with the European Commission, with all the institutions, and to defreeze the EU funds. Elég jól beszél angolul. Na, szóval azt vettem észre, legalább a Magyar Péternél, hogy kevesebbet hibáz, meg egy kicsit jobb a kiejtése, mint a Orbán Viktornak, de azért nincs ilyen óriási különbség, de azért adnám neki egy 8-as a 10-es skálán. Tehát így gondolom a Magyar Péter meg az Orbán Viktor angolukról, hogy olyan középhaladó szinten beszélnek, ilyen szempontból, hogy nyelvtanilag, meg azt, hogy mennyire benne van a beszélgetésben, mennyire nem kell nekik megállni, gondolkodni, tehát látszik, hogy sokat angoloznak, hogy tényleg tudják nagyon jól kommunikálni, de azért vannak nyelvtani hibák, meg van nyilván akcentusa mindkettőjüknek, de azért meglepődtem, hogy nem annyira rossz, mint gondoltam volna, mert szerintem túllozzák ezt, hogy mennyire rosszul beszélnek, meg nem tudom. Szóval szerintem nem olyan rosszul beszélnek, csak érdemes lenne egy kicsit foglalkozni a nyelvtannal, meg a kiejtésükkel. Hogyha jól reagáltok erre a videóra, ha tetszett, hogyha sokan mondtok a kommentekbe, hogy reagáljak még ilyen angol beszélgetésekre politikusok között, szóljatok a kommentekbe, hogy még hasonlítsam-e össze más politikusokkal az angolukat, mert hogy nem tudom, mert ez egy teljesen új téma, nem tudom, hogy érdekel-e titeket. Szóval én jól szórakoztam, remélem, hogy ti is jól szórakoztatok. Köszönöm szépen még egyszer, hogy néztetek a mai videót. Van egy régebbi videóm, amit szerintem élveznétek. Kattintsatok rá, nézzetek meg, és a következő videóban találkozunk. Sziasztok!